sok. Akkor... Sziasztok! Hello, szevasztok! Megjöttünk. A kóstolóval. Dupla véve gyerekek, kóstoló. És hával, tehát az így, tehát annyira szar, gyerekek, próbáltunk valami ötletet kitalálni, hogy annyira szar, hogy ez marad. Igen, szóval, hatalmas. Mi a lényeg ennek a A kóstolónak? lényege ennek az egésznek az, hogy ugye az utolsó főzősünk alkalmával ígértük, hogy kipróbálunk néhány érdekes cuccot a netről, mert hogy imádjátok, amikor szenvedünk, úgyhogy szenvedni fogunk, értetek. Itt van már néhány dolog, amit megrendeltünk, egy csomó minden jön még, gyerekek, úristen, valaminek egy hónap a kiszállítási ideje, de már valamivel el tudjuk kezdeni a kis sorozatunkat. Úgy bizony. A leglehetősabbtól indulunk, hogy szépen bemelegedjünk, és majd megyünk szépen a durvá dolgok felé. Reméljük tetszeni fog nektek a sorozat. Úgy bizony. De De amúgy nem csak azért csináljuk, mert sokan kértétek. Főként azért, mert ki szeretnénk próbálni, és ha már úgy voltunk vele, hogy úgyis kipróbáljuk, miért ne? fel is veszünk, srácok. Megnézzük, hogy tetszik nektek, nekünk tetszeni fog, az biztos. Vagy nem, megint kiátkozol, mint a Harry Potter és cukorkákért. Hát igen, az azért nagyon durva, azt lássuk be. Ja, hát szerintem kezdjük is el. Rendben, kezdjünk is bele. Mi van a kezemben, Eszti? Az első áldozatunk. Az asztronauta kaja! Ez tényleg nagyon lájtos, gyerekek, mert Nagyon ebben lájtos. semmi csípős, semmi überbrutál nincs benne. Ez igazából egy vanília jégkrém szendvics, meg gyümölcs, viszont asztronauta módra, ugyanis ez ilyen freeze-dried, aminek a lényege az, hogy a víztartalmának a 99%-a ki van bomba belőle, úgyhogy ez egy full száraz cucc. Gőzömmel, mert nincs, hogy milyen lehet. Nem tudom, ilyen kaját visznek az asztronauták. Ausztralot? Az ausztrál. Az ausztrál... Mi? Az űrhajósok az űrbe, mert hogy kicsi a súlya, tehát így a súlya az így körülbelül szerintem... A tápértéke az valahol rajta A van. tápértéke az ugyanaz, mint a normálnak, de a súlya az ilyen grammok, tehát az így... És nem kell tőle pisilnod. Már ez egy dolog, hogy a víz lebeg az űrbe, de a pisi az vajon lebeg az űrbe. Minden ebben az űrben. Úgyhogy igazából ezt nagyon, nagyon fannak találtuk, vagy néztük, amikor megláttuk ezt Amazonon, hogy na ezt akkor rendeljük meg. Ez nem egy Amazon reklám, gyerekek. De most, hogy így megkaptuk így megnézni ezt, hogy ez kérlek szépen. Hát ez ilyen szárított alma, ez olyan, mint egy... Ez meg málna, tehát ez por. Tehát ebből por tudsz csinálni. Nagyon durva, gyerekek. Ez ilyen szárított fekete ribizli. Ez meg földi Szamóca, eper. vagy földi eper. Ez meg egy jégkrém szendvics, amiben nincsen víz. És milyen lehet egy olyan jégkrém szendvics, amiben nincsen víz, gyerekek? Azért az durva, nem? Próbáljuk ki. Hát én ezt meg is fogom nézni, az biztos. Kezdjünk a gyümölccsel. A gyümölcs, a szárított gyümölcs, azt ettünk már, de Jó, kezdjünk de vele. ilyen szárított gyümölcsöt még nem. Ebben nincsen víz, gyerekek. A víz 99%-a ki van maguk belőle. Nem, kezdjük a tiédet, engem fölmondok közben a másikat. De jó illata van. Érzitek? Nagyon jó illata van. Wow! Nem gondoltam volna, hogy ennyire jó illata lesz. Azt a mindenit. Azt hittem, hogy valami ilyen kis... Savanyú. Annyira nem rossz, de savanyú. Ez ilyen szűzláncsi csináló, mi? Csinálja! Tudjátok, milyen ez a szűzlánc csináló? Mert nagy lyukodat összehúzza. Amúgy nem rossz, csak Ez ilyen- vagyunk. Mondanám, hogy olyan, mint amilyen műszliben van, de nem, mert a műszli az szállított, az meg ilyen... Ez puha. Igen. Kicsit rágós. Hát... Kiszívja a szádból a nedvességet. és begumisodik, ilyen rágós cucc lesz Nem, belőle. nézzük meg a következőt, ez alma lesz, azt mondják. Ízre nagyon jó. Egyébként nagyon savanyú, némelyik. Wow! Nem is nagyon illata van. Almageta. Az illata az nagyon jó. Szerintem azt meg fogjuk enni reggeli zapkásánkhoz, már szoktunk reggelen tenni általában. Sokkal jobb, mint aminek. Kinéz? Almaiza van. Ennyi, nem rossz.
Az is ilyen kumis, rágós. De ez nem is annyi, ez olyan... Nem olyan. Az olyan Nem finom. rossz, Ez olyan de nincs kőmény íze. normál almaíza van. Ez ilyen esti Robinak a film mellé Ez tökéletesen jó. szerintem egyébként áfonya. Az űrben mit néznek? Aha, fekete Mit áfonya? nézek? Úgyhogy Nem, mit kék nézek? áfonya. Az űrben mit néznek? Űrgolyhókat. Jaj, ez nem szar. Csak hogy ugye eszembe jutott, a filmhez jó az alma. Áfonya? Új, rámentek az áfonyaspell.hu-ra, és ott találni fogtok Ennek áfonyaidat. festékszaga van. Szerintem nem. De ennek olyan higgitú szaga van, gyerekek. Olyan picike, nem szép. Befogja a kezemet így is. Bazd meg! Beszarok. Az izzadságtól. Ez nagyon szar. Akkor... Elnézést kérek, gyerekek, ez nagyon szar. Még hogy ez nem lesz rossz, baszki. Ez az áfonya, ez nem volt jó. Ez nagyon rossz. Mondom, hogy festékszaga van. Ezt Jak. Ezt nem fogjuk megenni semmihez. Másik kettő az jó volt, ez úristen. Meg az áfonyát nagyon szeretem egyébként. Ennek ilyen semmilyen íze nem volt. Oké, málna. Ilyen keserű volt. Nagyon durva. Erre nagyon illata van. Wow! Ez málna vagy holnapnak, mi? Málna? Nézzük meg. Egyet. De nagyon soha. Ez sem annyibb, mint a földi epel volt. Nem baj. Ajaj. Ez nagyon durva. Hát elég érdekesen néz ki egyébként. Ez ilyen nagyon durva. Mint egy darab papír. Na, az Még elgurult. él, szalad. Elgurult a gyógyszer, mi? Elgurult vagyok. Egyébként finom, csak nagyon savanyú, szerintem nem vártam, hogy megérjen rendesen. Ennyi. Hát kivontál belőle a cukrot is. A közületlen a savanyú, az ezt szeretni fogja. Hú, baszki. Nagyon durva. Tudok összehúzni a nyirok csomóidat. Baszki. Na, Jó menjünk cucc, rá jó a cucc. jégkrémre. Mégis 4-ből 1 rossz, tehát azért az jó arány. 4-ből 1 az jó arány. Ja. Na nézzük meg a jégkrémet. Jégkrém szendvics. Vanília illata van. Vanília illata van, úgyhogy rossznak nem rossz lehet, de igen. Kicsit meg van gyalázva az ocsi. Ez milyen lókuki? Ez egy jégkrém szendvics, össze van törve. Nagyon. Aha. Hát... Ez ilyen csoki piskótában. Bocsánat, próbálom mindjárt megmutatni. Csoki piskótában van vanília krém. Csak nagyon szét van törve. Most jövök erre a felére. Na nézzük meg. És ez ilyen porszáraz, de szó szerint porszáraz. Na mennyire lesz ez jó vagy rossz szerintetek? Egy tüktes listám. Na jó, hajrá! No. Olyan az íze, mint az ilyen 1 hónapos száraz Oreónak, amit a csomagból kint hagysz. Nagyon édes. Én pilóta kekszes. Nagyon vaníliás egyébként. Bár mondjuk szerintem vaníliát közelről nem látott, mert nem látok benne magokat. Ez nekem magos. De amúgy nem rossz. Hát nem lesz a kedvenc Igazából. találom egyike. Örülök neki, hogy kipróbáltam. Olyan, mint a űrhajós lennék én is. Mert az űr a legvégső határ. Érdekes tudsz. Szomjas leszel tőle. Ennyi. Az biztos. Hát köszönjük szépen. Köszönjük szépen a mese. Ezt meg fogjuk enni majd. Előbb-utóbb azt szerintem rámegyek, de... Van egyébként ebből többféle. Ez csak azért tetszett, mert van benne egy csomó gyümölcs is.
van belőle több ilyen jégkrém szendvics, meg egyébként többféle kajájuk is van. Ilyen szárított cucc. Nem nyerte a tettésemet, azt kell, hogy mondjam. Kipróbáltuk, édesnek rohadtul édes, az biztos. De hogyha mondjuk a gyümölcsökkel együtt eszed, akkor azért valamennyire készültünk. Az valamennyire ellensúlyozza az édességét, de igazából egy poénnak szerintem egész jó. Szerintem is. Nekem örülök még, hogy kipróbáltam, de nem fogok belőle sokat enni. Kivéve, ha nem megyek az űrbe. Űrbányász leszek, ha megnövök, de... Hát érdekes. Nem rossz. Hát ez volt az egyik. Úgy, nagyon szépen köszönjük, hogy Itt voltatok velünk, minden social médiánk elérhetőségünk Ott van alul. ott lent megtalálható. Twitch-en szoktunk streamelni heti 4 napot, az Bízom. órarendünk, beosztásunk megtalálható a Facebookon, a Twitch-en és a a Discordunkon Discordunkon is. Minden linket megtaláltok oda lent. És nagyon szépen köszönjük, hogy itt voltatok velünk, várunk benneteket szeretettel a következő részbe, amikor már egy kicsit durva dolgokat fogunk kipróbálni. Úgy. Majd meglátjuk. Majd meglátjuk. Rúli már most nem tud beszélni, hogy Igen. fél tőle. Egy kicsit aggódom, de ha Így van. tetszett, nyomjatok egy lájkot. Ha szeretnétek többet látni. Azaz! Ezt elfelejtette a szövegét! Akkor iratkozzatok föl, ne felejtsétek el megnyomni a kis csengőcskét, hogy megkapjátok a jelzést arról, amikor a következő videónk fölkerül a YouTube-ra. Legyetek jók és szabadtiszták! Úgy, egy élmény volt. Szevasztok! Sziasztok!